Sziasztok! Nambokú vagyok, és no hát, mit találtam? Nem ide fogok letelepedni, mielőtt mondanám, hogy itt könnyűjön, és igen, egyszerre, egymás után videót veszek föl. Na mindegy, én most nem fogom itt húzni az időt, ezzel a szarral csinálom. Ide gyorsan bemegyek, mert ide nem tudnak ide földre bejönni a zombik, azt itt alszok egyet. Szépet. Jó, szép, jót. Jó szépet. Mi? Na, megint rosszul beszélek. Tök mag kell. Mert majd abból ültetjük a tököt. Na, mi kell még nekem ide? Nem sült csirke. Mi? Sült rizs? És sertés. Na, azt mondja, hogy hol van. Ami kell nekem. Na, itt van. 2 ilyen szar. Ó, ne! Ja. Na, mi az még? 2 ilyen. Ez lesz a takaró. Ez meg a párna. De kár, hogy nem úgy adja ki, hogy jó lenne pedig, ma mindegy, alszok. Jó. Így látjátok? Milyen jó vagyok. És nem csaltam. Amúgy nem is bírok, mert úgy csináltam le, úgy csináltam, hogy a világban nem bírjak csalni. Nézzétek meg az első részt, ott van, tessék. Kergeted a villagert? Ó, zombi, ezért meghalsz. Amúgy is meghalsz. Hát ő nem adott semmi XP. Ne jajgassál már, hülye villager. Mert nem védtelek volna meg a zombitól, meghalsz. Tényleg most kiszedem így összeset. Nem érdekel, hogy nincsen megérve. Éretlen eszem meg. Szeretem az éretlent. Nem szeretem. Valamit láttam ott. Kihagytam ott azt a szart. Mennyi répa? Mindegy, ez jó. Krumpli legyen már. Na. De ne nyögjél már, hülye villager. Az hogy került oda föl? Na mi az? Assassin's Creed Villager? Kussolj már, idegesített. Glowstone-t adja. Fú, esküszöm, megölöm. Könyv az kell. Menjél már. Szétverlek voltál. A könyv az jó. Nem kell. Ó. Mely? Te nyögsz? Te nyögsz. Jadat hülye. Na, most? Jó van, még megkapod majd. Ó, kell vödör. Hagyd már abba, nagyon idegesítő vagy, tudtad? Látjátok? Látjátok? Jó van. Kussoljál, villager, mert megöllek az új vaskardommal. Sú. És nagyon jó. Ez a minus, megeszem. Nem. Ó, milyen szép kilátás. Ezen így fogok ki. Ott a hegy tetején, egy szép hely. Figyeljétek, Assassin's Creed leszek. Le kell lökni. Ne! Hát ez szép volt. Na mindegy. Csinálom tovább Assassin's Creed. Bakker, nem tudom mikor kezdődött el a videó. És az szar. Mert nem tudom, hogy mikor hagyjam abba. Amúgy ilyen 10-15 percesek lesznek, és bakker. Tűnjél már, disznó. Halljátok? Egyszerre nyögnek. Az aztán generálás. Az kell. Nem tudom mi, csak kell. Az kész. Ez még jobb. Krumpli! Csinálok vele sült kolompért. Kolompérleves. Az finom. Búza, az is kell. Nem lesz miből kenyeret sütni, mi nem kell. Vasisak kell. De az... Na azért. Mi? Mi fekete megint? Mindegy, hagyjuk. Biztos ilyen cuccom még nincsen azért. Ezt teszi magát, mert neki már van. Lefajtottam. Hülye disznó. Most majd megtanulja, hogy többet ne kötözködjön a nagyobbakkal. Nem igaz? Egy
Puszta kell nekem. Puszta. Tudod mi az a puszta? Hülye világgenerálás. Mi lehetőség, ne? Egy tó, ilyet még sose láttam. Nem sivatag! Puszta. P-U-S-Z-D-A. Puszta. Tudod mi az? Puszta. Ahol van tó, fa. De a puszta nem szokott fa lenni, igaz? Igaz. A puszta mellette meg egy erdő. Á, csirkehús, az is kell. Az jó. Csirke az jó. Úgy, mint ezen. Csirke? Nem. Mi kell? Vagy mi nem kell? Puskabor nem kell. Csak TNT űr akarok csinálni. Az meg csak szervereken jó. Trollkodásra. Látjátok? Látjátok? Egymás... nem mondanám, hogy mellett, de... Na. Egymáshoz közel két villager falu. Mi nem veszed föl? Na azért. Meghaltok hülye csirkék. Ahol kéne tenyészteni őket. Ja, van is vetőmagommal jönnek utána. Hol van? Ott van. Mindegy, nem érdekel csirke. Majd találok magamnak. Jaj, ne sprintelj. Ne sprintelj. Sprintelj. Az mi? Ja, bug. Azt hittem valami új bajom. Vagy új virág, vagy mi. Kavavonka. Tényleg, hogyha mondjuk 100 blokk magasról egy blokk vízbe beesel, akkor sebződesz? Nem tudom. Nem áll. Nem áll. Ez csak két ház, vagy mi? Aj, kéne a minimap. Oh. Zombiús. Miért nem cserégés hangefekje? Effekje? Effekje. Ne! Miért nem ütötte ki? Ne égjél! Van itt víz? Ott van a kútba. Csak előtte kell nekem... tudtam el addigra égni. Ott. Ennyi. Nem fogtok enni. Éhesek maradtok. Hülye villagerek. Nem hülyék, mert jó, hogyha kereskedsz. Yeah, két legjobb kaja. Kenyér az rossz. Amúgy jó. De itt mi salak van? Salak már. Mi az? Soda. Könyv az kell. Köcsög vagy. Ne. A könyv az jó. Mennyi könyv? Az jó? Mindegy, nekem csak. Hányszor mondom még el, hogy jó? Ja, ez nem. Ez jó ház. Nem költözök bele. Puszta! Csak nincsen mellette erdő. Sajnos. Remélem lesz ott azon az oldalon. Yes! Az csak egy különálló fa. Igen. Rossz helyre tévedt az a... Nem! Jó helyre. Remélem az a sötét erdő van. Nem sötét erdő. Abba lehet jó fajtolni. Világ legjobb helye. Világ Minecraft legjobb helye, no. Ó, mennyi napra forgó, milyen szépek. Jaj. Mondom, hogy tiszta Assassin's Creed ez a játék. Azt hittem, ott hagytam az ágyat, de itt van a kezembe, szerencsére. Arra meg azt hittem, hogy csirke, mindent hiszek, na. A résznek az lesz a neve, hogy barangolás. Az... Ja, az a sötét erdő, igaz? Igaz. Nem, mert nincs ott gomba. Már megint csináltak, hát ezt nem hiszem el. És milyen? Ez valami jelkép lenne? Nem tudom. Yes. Kéne egy tó. Minden majd alakítok. Alakítok? Nem. Darkwood. Disznó, de hogy, tehén. Tehen. Fussá, már megint lement az éhességet?
Isten, ilyen nincsen. Na, örüljél már. Megy. Yes! Yes! Shift! Shift! Na, óhú, jó mély. Yes. De nem bukolja. Mi? Buk? Lag? Na. Mennyi space nyomok, meg a végén kikopik a space. Mondom, én Assassin's Creed vagyok. Sajnos ez nem sötét erdő. Milyen szép a kilátás. Jó, én szerintem... hova fogok letelepedni? Oda. Oda szépen le fogok telepedni. És ott fogok éldegélni. No mindegy, ez a rész kb. Ennyi lett volna. Sziasztok!